Sziasztok! Ítélkezni és hibákat keresni, kutatni és találni önmagunkban, másokban, mindenkiben és mindenben, ez a legkönnyebb. Viszont amikor a hozzáállásunkon keresztül konstruktívan építjük, segítjük önmagunkat, és rendesek, szeretetteljesek vagyunk önmagunkkal, és ezen keresztül másokkal is, legfőképp akkor, amikor semmi okunk sincsen rá, amikor ez a legnehezebbnek tűnik, sőt lehetetlennek, de mi mégis megtesszük nap mint nap, törekszünk rá, amíg élünk, ekkor kezd el növekedni a szívünkben a valódi szeretet. Ennek a szellemében való cselekvést nekem sokat segíti az a tanítás, ami úgy hangzik, hogy tudom, hogy fájdalmat okozhatok neked, de nem teszem meg. Sem a cselekedeteimben, sem a szavaimban, sem pedig a gondolataimban. Még önmagam kapcsán, önmagam irányában sem. Én azt látom, hogy a valódi szeretet nem konfliktus kerülő, hanem a konfliktuson keresztül a önmagunkban, reakcióinkon keresztül világít rá a saját félelmeinkre és gyengeségeinkre addig, amíg erőt merítve belőlük nem emeljük meg azokat általa, a valódi szeretet által. A gyakorlással ez az erő jön létre az országunkban és az életünkben is. A valódi szeretet nem fél befogadni mások szeretetét, egybeolvadni vele a szívünkben. És engedjetek meg, hogy felolvassak valakitől néhány mondatot, ami rám nagy hatással bír. Ha akár az emberek, akár az angyalok nyelvén szólok is, de nincs bennem szeretet, olyanná válok, mint a lélektelenül zengő trombita vagy csengő cintányér. Habár megmondom, mi lesz, és tudok minden titkot és az összes bölcsességet, és bár erős a hitem, mint a vihar, ami hegyeket képes mozdítani, de nincs bennem szeretet, semmi vagyok. Ha mindenemet odaadom a szegényeknek, hol legyen mit enniük, ha az atyámtól kapott minden tüzemet átadom nekik, minden szétosztok, de nincs bennem szeretet, semmit nem adtam nekik. A szeretet türelmes, a szeretet jóságos, a szeretet nem irigy, a szeretet nem ismer büszkeséget, a szeretet nem kárörvendő, nem élvezi a hamisságot, hanem együtt örül az igazságnak. A szeretet mindent véd, mindent hisz, mindenben reménykedik, mindent elvisel, és soha nem merül ki.